Dróton érkezik hozzád a zene? Magyarul béreled a zenét valamelyik zeneszolgáltatónál? Vagy egy Winchesteren tárolod az összegyűjtött zenéidet valahol, ahonnan elindítod a lejátszást? Netán a jó öreg CD játszót használod zenehallgatásra? Mert ha igen, akkor érdemes egy pillantást vetni a forrás oldalra, pontosabban a forrás készülékedre, aminek segítségével úgymond beküldöd a zenét a HiFi rendszeredbe. A közös nevező ugyanis ebben a történetben nem más, mint a digitális jelformátum. És hát az az igazság, és az én személyes tapasztalatom is, hogy ha minél babább, mondhatni minőségibb jellel kínálod meg a rendszeredet már az elején, annál nagyobb nyereséget könyvelhetsz el hangzásban a végén. Sziasztok, Kádas Norbert vagyok, a HiFi Daily csatornát látjátok. Ebben a részben egy ilyen felső kategóriás high-end forráskészülékről, az Innuos Zen MK3-as zeneszerver és hálózati lejátszóról fogunk beszélni. Ráadásul ez a masina tud valami olyasmit ebben a műfajban, amit a többiek nem. Lássuk! Az Innuos aránylag egy fiatal portugál cég, amit 2009-ben alapítottak Angliában, ellenben a gyártás a mai napig Portugáliában zajlik. A kezdettől azzal a kimondott szándékkal indultak el a streaming világ hajnalán, hogyha erre megy tovább a világ, tehát hogyha dróton hallgatunk zenét, akkor próbáljunk meg legyártani olyan célszerszámokat, olyan készülékeket, amivel a legtöbbet tudjuk kihozni ebből a technikai adottságból. A Zen MK3 név egyébként magának a sorozatnak is neve az Innuosnál, ami úgy néz ki, hogy legalul helyezkedik el a Zen Mini, amit ki lehet egészíteni egy külön tápegységgel, aztán középpen a főszereplőnk a Zen, végül a legtetején a Zenit nevű készülékük helyezkedik el. Az alapáru Zen MK3-ast jelenleg 770 000 forint környékén lehet megvásárolni. Első körben fontos hangsúlyozni, főleg azoknak, akik újak még ez ügyben, hogy ez egy digitális futómű, ami azt jelenti, hogy nincs benne DAC. Önmagában nem fog megszólalni. Szükséges hozzá egy külső DAC vagy egy DAC-ot tartalmazó készülék. Az NMK3-as tulajdonképpen egy végtelenül elegáns és kényelmes módja annak, hogy a digitális zenei tartalmainkat egy helyre gyűjtsük össze, ahonnan gyorsan, gördülékenyen tudjuk elérni őket zenehallgatás közben. Az említett külső DAC-ot a hátoldalán egy USB csatlakozón keresztül tudjuk összekötni a Zennel. Emellett van még két Ethernet csatlakozónk is, az egyik a hálózat számára van fenntartva, a másikon pedig a meglévő streamelési lehetőséggel megáldott készülékünket tudjuk rákötni. Tehát kvázi egy switchként is tudjuk használni. Az NMK3-as 1-től 4 terabájtig bővíthető belső tárhellyel rendelkezik. Erre a belső tárhelyre hátul egy USB porton keresztül vagy az előlapon található CD olvasó segítségével tudjuk áthúzni vagy bemásolni a zenéinket. Ez a CD olvasó egyébként elképesztően hatékonyan, gyorsan, pontosan, halkan működik. A zeneszolgáltatók közül a Qobuz és a Tidal van integrálva a rendszerbe, emellett még az internetes rádióadók is elérhetőek, amit én mindig nagyon tudok értékelni, ha szerepel az adott szolgáltatások között. Jelenleg, ami az újdonság erejét adja nem csak az NMK3-asnak, hanem az összes Innuos készüléknek, hogy nemrég pár hónapja kijöttek egy saját fejlesztésű operációs rendszerrel és applikációval, ami az Innuos Sense nevet kapta. Annyi szépséghibája van a dolognak, hogy még nincs teljesen kész. Erről egyébként folyamatosan kommunikálnak a honlapjukon keresztül,
hogy éppen hol tartanak a fejlesztésekben, mi várható, szinte hetente, két hetente érkeznek rá frissítések. Azt gondolom, ez egy nagyon jó lépés volt a részükről, mert eddig ugye az irányítást vagy külső alkalmazások segítségével, vagy a nagyszerű rún használatával tudtuk megoldani. Azonban ezzel az új operációs rendszerrel szerintem az Innuos készülékek már egy érett, élvezetes felhasználói élményt fognak tudni nyújtani. És ha már rún, itt hadd mondjam el azt az egyedülálló tudását, hogy a Zen MK3-ra előre van telepítve a Rune Core. Tehát nem csak Rune végpontként tudod használni, hanem maga a Rune szerver is fut rajta. Hoppá fácám! Ez azt jelenti, hogy nem kell külön kütyű megvásárlásával bajlódnod, ahova majd telepíted a Rune Core-t, hanem egy dobozon belül letudod a teljes körű Rune rendszer használatát. Én körülnéztem, de ebben a kombinációban, tehát hogy hálózati lejátszó, belső tárhely, CD olvasó és még a teljes Rune rendszer használata is benne van, szerintem annak, aki Rune-t használ vagy Rune-ban gondolkodik, per pillanat ez az egyik, hanem a legjobb megoldás. Ezek után persze valaki mondhatná, hogy na jó, de ezeket a szolgáltatásokat jóval kevesebbért egy erősebb számítógéppel vagy laptoppal is meg tudom oldani. Oh yeah? Igen. Csak amíg a számítógép egy svájci bicska, szinte mindenre tudjuk használni, addig az NMK3 esetében szétszálazták a történetet, és kifejezetten azzal a céllal építették és tervezték meg, hogy zenét hallgassunk vele a lehető legmagasabb minőségben. Ezért leginkább arra voltam kíváncsi, nem csak hogy önmagában hogy szól, hanem mennyivel nyújt többet, ha egyáltalán, az én eddig futóműként használt Note 2 im-hez képest. Az alapfelállás úgy nézett ki, hogy a külső DAC szerepét az RME ADI 2 DAC-komra bíztam, amit egy USB kábellel, a Note 2 pedig egy coax kábellel kötöttem össze a Zennel. A sztereoerősítő Audiolab 6000A, a hangfalak pedig Sonus Faber Lumina 3-as voltak. Szóval akkor hogy szól? Jól szól? Az Innuos Zen MK3-as tipikusan az a hifi cucc, amit nehezen, fájó szívvel adtam vissza, mert nagyon tetszik a hangja. Itt az én rendszeremben engem abszolút meggyőzött. Az a baj az ilyen drágább high-end termékekkel, hogy a jót nagyon könnyű megszokni. Persze az, hogy valami drágább, még nem garancia arra, hogy tetszeni is fog, azonban szerintem az NMK3-as tényleg nagyon jól sikerült. És hát igen, egyértelműen jobban szól, mint a Note 2i. Teljesebb, masszívabb a hangja. Ami elsőre feltűnt, az a nagyobb térérzet. A Zen, mint egy nagyító alá helyezi a zenét, ettől minden élesebb, olvashatóbb, hallhatóbb lesz. Nem lesz nagyobb a hangszínpad a Note 2i-hez képest, de mégis úgy érezni, hogy nagyobb a mozgástered. Mintha a zenekarnak több helye lenne elhelyezkedni a teremben. Mintha mondjuk a vonósoknak nem kicsi, szűk, hanem nagyobb, szélesebb mozdulatokkal van lehetősége megszólaltatni a hangszerüket. És persze ez át is jön a zenében. A Note 2i-nél egy kicsit gúzsba van kötve a zene. A Zennek szabadabb, zizegősebb, mozgékonyabb a hangja. Aztán a másik fő tulajdonsága, hogy ittál már jó bort? Persze, de ittál már jó bort, ami valahogy csúszik, itatja magát? Na most a Zen pont ilyen. Van egyfajta simaság a hangjában, ezáltal finoman, sejmesen szólal meg. Vigyázat, ettől még nem dobja le magáról a digitális mi voltát, csak könnyedébb, emészthetőbb lesz vele a zene. Ezt nagyon jól kiadja például Paul McCartney legutóbbi albumán, a Long-Tailed Winter Bird című dalban, ami egy gitárszólóval kezdődik. A Note 2i-nél nagyon szépen, feszesen, fémesen pendülnek meg a húrok, de egy kicsit érdesebb, törékenyebb a hangzás.
Az ennél ez eltűnik, és simábban, lágyan szólal meg. És most jön a poén, hogy egyúttal keményebben is. Ez roppant érdekes volt számomra, hogy a zen hangja egyszerre folyékony és kemény is. Erővel, tempóval hozza a ritmikát, időzítést. Nekem talán ez a legjellemzőbb vonása, hogy a zen hangja egyszerre lágy és intenzív. Az énekhangokat is imádtam vele. Például Ágyáró tolmácsolásában, a Take Five című dalban tökéletesen közvetíti Ágyáró hangjának azt a játékosságát, dallamosságát, a humort a hangjában. Aztán előkerült a király is. Édes Istenem, Elvis legendás orgánuma csak úgy zengett, búgott itt a szobában, ahogy a királytól megszoktuk. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love. Az a gyönyörű közben, hogy a zen nem változtatja meg a hozzákötött külső dak hangkarakterét. Nem viszi el semmilyen irányba, hanem inkább kiemeli, kibontja a dak saját hangját. Néztem is az én Ereme Adi 2 dakkomat, hogy Csöpike, te így is tudsz zenélni? Hol voltál eddig? Azt a mindenit. Nem tudom, hol van a kutya elásva, talán a saját tervezésű alaplap, a szigetelt csatlakozók, a kettős lineáris tápegység, vagy az aszimmetrikus alátámasztás, vagy nyilván ezeknek az összessége, ami miatt az NMK3-as ilyen jól szól. Végeredményben, aki egy komolyabb rendszerrel, egy komolyabb külső dakkal, vagy egy több ezer darabos CD gyűjteménnyel rendelkezik, csak javasolni tudom, hogy tegyen egy próbát az NMK3-assal, hiszen mind hangban, mind működésben véleményem szerint egy klasszis megoldás, mint otthoni zeneszerver. Szóval mielőtt lecserélnéd a dakkodat a jobb hangzás reményében, ahogy a bevezetőben is említettem, mindenképpen érdemes a forrásoldal fejlesztésében is gondolkodni, hiszen már egy kevésbé költséges Zen Mini, vagy akár egy Note 2i, mint futómű, előrelépést jelent egy átlagos számítógép vagy laptophoz képest. Köszönöm, hogy újra velem tartottatok. Amennyiben tetszett és hasznosnak találtátok ezt a videót, kérlek iratkozzatok fel és nyomjatok egy like gombot. Ha van megjegyzésetek, írjátok meg a komment részben vagy e-mail útján. A viszontlátásra!